A Magyar-Máltai Szeretetszolgálat Eszterházi Miklós Technikuma szakmák vására névvel illetett pályaorientációs napjára invitálta a 8. osztályos diákokat, hogy bemutassa számukra, milyen szakmákat választhatnak a dombovári intézményben. Azt gondolom, hogy ez a forma sokkal kötetlenebb. Úgy tudnak megismerkedni a gyerekek a különböző szakmákkal, hogy mindenféle tulajdonképpen feszélyezett helyzetet elkerülve szabadon ismerkedhet, kipróbálhatja, megfoghatja, odaülhet, a fodrászok a haját megcsinálják, ő is megcsinálhat, sminkelünk, különböző cukrászati termékeket állítunk elő, a köművesek egy kis falat építenek, tehát egyből egy nagyon picit, de ismerkedhet a szakmával, hogy mégis mi vár rá, ha ezt választja a fiatal. Azt tapasztaljuk, hogy igazából még 8. korban nem nagyon tudja elképzelni, hogy amikor kiválaszt egy szakmát, az valójában milyen is. Most ezt, ha végig gondoljuk, hogy egy tanterembe próbálom elmagyarázni, hogy milyen dolog festőnek vagy köművesnek lenni, annak azért a hatékonysága nagyon alacsony. Most már olyan látogatottságot ért el ez a rendezvény, amire mi magunk sem számítottunk. Tehát itt vagyunk 10 óránál, és több mint 200 környékbeli 8-os jött el a rendezvényünkre, úgyhogy mi úgy gondoljuk, hogy ez az út, amivel a 8-osokat meg lehet fogni, vagy hogy meg lehet nekik mutatni a szakmákat. A mi iskolánkban 14 különböző szakmát tanulhatnak a 8. után érkezők, plusz az orientációs évfolyam, ami egy olyan egyéves évfolyam, amikor tényleg valaki egyáltalán nem tudja, hogy mit szeretne tanulni, akkor az alatt, az egy év alatt bemutatjuk neki az összes szakmát. Mi úgy látjuk, hogy egyre népszerűbb. Tehát, hogy tulajdonképpen a 8-os beiratkozási adatok alapján évről évre 20-25%-kal több tanuló választja ezt az iskolát. Tehát én azt gondolom, hogy népszerű a szakmaválasztás. A tavalyi intézmény fenntartó váltás számos változást hozott az oktatási intézmény életében, melynek köszönhetően a választható szakmák száma is nőtt. A Magyar-Máltai Szeretetszolgálat nagyon nagy hangsúlyt fektet a nevelésre. Tehát nem csak a szakmák oktatása a fontos, hanem az, hogy közben a gyerekek életében jelen legyünk. Az azt jelenti, hogy mindenféle módon élményeket adjunk a tanulókra. Erre a Magyar-Máltai Szeretetszolgálatnak innovációi vannak. Tehát külön fizetik a kirándulásokat, a pedagógusok munkaidejét, a létrehozott apró cseprő kis dolgokat, amit gyerekek, például egy iskolaújságot. Erre önálló külön forrás van, és mindezt azért, hogy a gyerekek a szakma mellett egy közösség erejét is érezzék. Nagyon fontos a Málta számára az önkéntesség, a másik ember iránti szeretet és empátia, és ezt a gyerekeknek mi megtanítjuk, illetve megpróbáljuk átadni. Ez egy nagyon fontos eleme a változásnak. A másik pedig az, hogy igen, szakmákat is szélesítette a palettát a szakmák területén. 3 éves képzésben az alapápolási munkatárs az egészségügyben, vagy a PÉK. Tehát körülnéz, megnézi a környezetet, a fenntartónk az új, és azt mondja, hogy nézzétek, úgy gondoljuk, hogy ezekre lehet, hogy itt szükség lenne, próbáljuk meg indítani. Az intézményben tanulható szakmák bemutatásából az iskola diákjai is aktívan kivették a részüket a rendezvény alkalmával. Igazából nem ide terveztem jönni, nem is terveztem fodrász lenni, de valahogy az élet így hozta, és ebben úgy érzem, megtaláltam magamat. Ki tudom élni a kreativitásomat, és egyszerűen repülnek a percek, amikor dolgozom, és nagyon szeretem csinálni egyébként. Nem is gondoltam volna, hogy egyszer ezt fogom csinálni. Úgyhogy jó választás volt ez az iskola, úgy gondolom, mert ez mutatott utat. Szerintem a diákok, hát nem kell magyarázni, nagyon érdeklődőek egyébként, meg ide is jönnek nagyon sokan, és úgy mindenki tényleg érdekel, nem mindegy átlagos iskolában, hogy kötelezővé van téve, hanem tényleg azért jönnek, mert szeretik ezt, mert van valami látványosság, mint ott az autók, meg itt is, hogy a hajak, ez most nagyon divat, és a fiúkat főleg érdekli, de a lányoknak is van itt mindenféle hajfonás, úgyhogy nagyon jó szerintem. Ez egy színvonalas program. A Szent Orsolya Bencés iskolaközpont 8-osai is részt vettek a pályaválasztási napon. Minden évben át szoktunk jönni erre a rendezvényre. Nagyon-nagyon fontosnak tartjuk, hogy a gyerekek megismerjék a szakmákat, lássák azt, hogy a jövőben hova tudnak esetleg tovább menni tanulni. Nem csak a gimnázium létezik nekik,
nagyon hasznos, és nagyon jól bemutatják itt a különböző szakmákat, amiket esetleg később kamatoztatni tudnak az életükben. A szakmák vására kiváló alkalom arra, hogy döntéshozó helyzetbe hozza a még tanácstalan választás előtt álló végzősöket, amely rendezvényt örömmel támogatja a város is. Hála Istennek, nagy hagyománya van már ennek a szakmák vásárának. Egyébként látszik az iskola nagyon dinamikus fejlődésében is, hogy ez egy rendkívül jó hírverése a dolognak, mert a beiskolázási mutatók azok nagyon jelentősen emelkednek évről évre, hála Istennek. És ez egy komoly pontja, én azt hiszem, hogy a nyolcadikosok milyen iskolát választanak. Általános iskolás pedagógusként meg azt látom, hogy nagyon szívesen jönnek. Hát nyilván a gyerek sokkal szívesebben van egy ilyen rendezvény, mint mondjuk matekórán. Hát itt lehet süteményt kóstolni, sminkelni, tájékozódni különböző dolgokról, autószereléssel kapcsolatos dolgokat megnézni. Tehát rettentően színes fiúk, lányok, mindenki talál magának érdekes látnivalót és kipróbálni valót, tehát kifejezetten interaktív az egész rendezvény. Egy városnak ugye nagyon fontos, hogy megfelelő munkaerő álljon rendelkezésre. Említhetnénk itt bármit, mondjuk a vendéglátást, tehát hogy legyenek szakácsok, pincérek itt a helyi egységekben, és érdekel a városnak, hogy helyben képezzék ki ezeket a szakembereket, ne máshonnan kelljen importálni őket, és ezért a város hát megpróbálja a maga módján támogatni az iskolát ezekben a projektekben. Januárban nyitott műhelyekkel várja nyolcadikasokat a Magyar-Máltai Szeretetszolgálat Eszterházy Miklós Technikuma.